Jó reggelt, Vietnám! Üdv a csatornán! Képen jelentkezik a következő Farming Simulator 22 gameplay sorozattal, ami szerintem a legbonyolultabb sorozat lesz a csatorna életébe. Hát szerintem egy ilyen mérföldkő lesz, hogyha ezt így végig tudom csinálni és normálisan, akkor ez nagy szó lesz, és megsugom, hogy lehet, hogy még talán valamilyen hasznát is veszitek velem együtt, mivel saját magamat és titeket is tudlak edukálni a témával kapcsolatban. Amint látjátok, a sorozat már abban más, mint a többi, hogy nincsenek részek, tehát nem első rész, második, harmadik rész, negyedik rész lesz, hanem kizárólag évszámokkal fogunk dolgozni, és ezek az évszámok minden egyes résszel fognak nőni. Így könnyen kitalálható, hogy konkrétan 100 részen keresztül fog menni a sorozat, és 100 éven keresztül, és az alapkoncepció lényege, hogy kizárólag olyan technológiákat, és azért mondom, hogy technológiákat, nem csak gépeket, mert tényleg olyan technológiákat és gépeket és eszközöket használhatunk az adott részben, vagyis évben, amik akkor léteztek. Szóval nem vehetek én MTZ-t mondjuk 1918-ban, mivel nem létezett. Nem vehetek John Deere-t, mert nem létezett. Mindig, ahogy haladunk előre az évekkel, úgy nyílnak meg majd a különböző technológiák, és azokat megvehetem, ha lesz rá pénzem, mivel ugye normális játékmenetet fogunk folytatni, nem csak csapongunk. Amint látjátok, egyébként 0 darab euróval kezdem, így még megbolondítottam az egészet, meg még ráadásul kitaláltam egy ilyen háttértörténetét is az egésznek, úgyhogy eléggé komplex az egész. A sorozatban ugye folyamatosan nekem is utána kell olvasnom, hogy melyik technológia, melyik gépek mikor jöttek ki, és mikor tudom bevezetni a sorozatba, mikor tudom őket megvenni majd a karakteremmel. Így számomra, és szerintem számotokra is egy kicsit ilyen edukatívabb lesz az egész, mert ti is meg fogjátok látni, hogy hogy fejlődött a történelemben a mezőgazdaság, mert ugye nem egyből beültünk a John Deere-be, meg a New Holland-ba, hanem volt ennek egy folyamata, ahogy kitalálták, ahogy megalkották a dolgokat, és erről próbálok is majd minél többet beszélni, főleg a saját tapasztalatomból, ahogy meg igazából nem is a saját tapasztalatomból, hanem ahogy édesapám így elmesélte a dolgokat. Na, háttörtörténetről annyi, hogy megérkezünk egy faluba, kerestem egy mapot. Tudom, már biztos valaki írja, hogy újlak. Miért nem újlak? Azért nem újlak, én letöltöttem Farming Simulator 22-höz az újlak mapot, ugye a FSA Modding 5.0-át, de az egy 2010, vagy a Farming Simulator 15-ös mapból átemelve folyamatosan a 17-be, 19-be és ugye most a 22-be, és gyakorlatilag ugyanazok a modellek, ugyanazok a textúrák, és teljesen ugyanaz, még a minimapnak, vagy a mapnak a képje is ugyanaz, mint ami a 15-ben. Gyerekek, az lassan már egy 10 éves map, és 10 éves textúrák, és 10 éves modellek, és rongyá játszottuk már jó pár sorozatban, és úgy gondoltam, nem akarok megint új lakon lenni, többek között azért is, mert nem nagyon szép már az a map, így 22-ben, hanem egy újdonságot, egy kicsi faluba fogunk, a mapnak a linkjét lerakom a leírásba, ki tudjátok próbálni, meg igazából így képbe tudtok kerülni, hogy mi hol van, de tartsatok velem, meg nem szaporítom tovább a szót, menjünk. Egyébként igen, elég nehéz volt minden korszakban, de még igazából nincs meg minden, úgyhogy jöhetnek nyugodtan a modok, olyan autentikus modokat szerezni, amik illeszkedni is fognak. Menjünk egy ilyen nézetbe, gyerekek. Igen, a háttértörténet, ugye mondtam, hogy háttértörténet is van, egy kicsi faluba örököltünk egy régi házat, és úgy döntöttünk, hogy eljövünk ide, egy hosszú úton vagyunk túl, amiben sajnos teljesen elköltöttük az összes pénzüket, 0 eurónk van, és gyakorlatilag megérkezünk ebbe a faluba, elfoglaljuk a telket, amit gyakorlatilag örököltünk, és ott kell boldogulnunk 0 euróból. Megsugom, nem kényeztettem el magam, nincs az, hogy oda be van minden csitelve, hogy gépek vannak elrejtve, nincs. Hanem tényleg, 1918 van, és itt kell boldogulnunk. Ugye a következő rész lesz 19, 20, 21, és így fogunk a korokon átívelően fejlődni, mint a gazdaság szempontjából, mint anyagilag is. És ugye lehet, hogy kevésnek tűnik ez a
ezek a ennyi rész, hogy 100 rész, meg hogy egy évet ölel át egy rész csak, viszont ez elég sok. Mivel nagyon sokat fogunk ugye a TS világba eltölteni, mivel amikor bejön majd ugye a második világháború után a TS világ, jönnek az MTZ-ék, akkor azokkal nagyon sokáig fogunk működni, mivel mert nem tudom, 45-től ugye a TS világ az tartott a 90-es évekig, igaz, akkor közben ugye fejlődött a géppark, jöttek be a Rávák, a Kirovecek, bejöttek már nyugati gépek is, ugye, igaz, hogy nem túl nagy számmal, de nagyon sok időt fogunk eltölteni. Utána ugye jön a rendszerváltás időszak, amikor már teljesen ugye nyugatiasodott a géppark, de viszont még mindig ott voltak a magyar gépek, az MTZ-k és a többi. Szóval egy eléggé összetett, hosszú sorozat lesz, és ne ijedjetek meg attól, hogy most egy évet ugrunk minden egyes résszel, mivel az nagyon sok idő, igazából nem olyan gyorsan fejlődött a magyar gazdaság, szóval sokáig el fogunk tölteni időt egy-egy gépen, csak itt viszont szerintem el kellene valahol fordulnunk, mert itt el is kellett volna, igen. Ó, bocsánat, csak esik a hó, és emiatt nem nagyon látni az útakat. Ja, igazából nem lesz RP, viszont nem akarok csitelni, nem akarok gépet ugratni, meg ilyen alapvető dolgok, hogy azért ilyen real legyen nagyon a gameplay. Szóval ezt mindenképpen így szeretném, de nem fogok én itt most olyan szintű RP-be belemenni, hogy itt mindig ne essek ki a szerepbe, mert szeretnék így például beszélni egy csomó mindenről, ugye főleg a mezőgazdaság fejlődésével kapcsolatban. Egyébként erről az ökrös szekérről kapásba eszembe jut valami, ami nem más, mint hogy ilyen durva, mert ilyenkor mindig beugranak ilyen régi fényképalbumos képek, amikor tudom, hogy van egy olyan kép a fényképalbumban, most a tesómnál van, sajnos nem tudom azt megmutatni, de van egy olyan kép, amikor öreg apám egy ilyen ökrös szekér előtt áll, és a Rádói hegybe, ugye Nemesrádon lakom, abba így megy vele, vagy így vezeti. Egyébként a Faterról viszont arról van nagyon sok kép, hát viszonylag, amikor ilyen mezőgazdaságban tevékenykedett, talán még ilyen, még emlékszem rá, még DT-vel is, amikor szántott, DT-vel szántott gyerekek, és az akkor, és az durva, hogy így belegondolva, hogy visszagondolok ezekre az időkre, a régi időkre, amikor mondjuk az MTZ-s képeit láttam, meg a DT-s képeit láttam, akkor mindig úgy éli meg az ember, hogy hú, micsoda retro gépekkel dolgoztak, pedig aztán gyerekek azok akkor high-tech gépek voltak. Egyébként tudom, hogy vannak itt ilyen combine modell, meg traktor modell, ami már nem ide illik, mivel 1918-ban nem lennének itt, viszont egy csomó mindent így is eltüntettem a mapról, hogy autentikusak legyünk, viszont azért teljesen nem akartam szétcseszni, ezt nézzétek el, légy szíves. Ja, igen, és azok akkor high-tech dolgok voltak. Ott emlékszem, hogy van egy olyan képe, amikor a DT-vel szánt, és így támaszkodik a DT-n, DT-75-ön talán, ugye aznak volt az, hogy egy robbanó motorral indították az utána a nagy motorját, és az akkor ott pózolt vele, és akkor az egy high-tech dolog volt. Az olyan volt, mintha most a legnagyobb fentel pózolna valaki, és valamikor el fog jönni az az idő, amikor ezek a fentek, meg ezek a John Deere-ek, amikkel most így azt gondoljuk, hogy úristen, micsoda high-tech traktorok, 40 év múlva ezek ugyanazok a retro traktorok lesznek, mint most az MTZ-ek. Akkor képzeljétek el, hogy mekkora fejlődés fog lenni, hogy ezeket a traktorokat, amik most vannak, azokat retrónak és elavultnak, és ilyen szörnyen, tényleg szörnyen elavultnak fogod látni. Bár azt hozzáteszem, hogy szerintem nem hiszem, hogy ezek a traktorok, amik most vannak, így a high-tech traktorok, azok fogják annyi ideig húzni, mint úgy, hogy még mindig mennek az 50-es MTZ-ek. Én tudom, hogy nem olyan hatékonyak, igen, nem kell összehasonlítani az újakkal, de még mindig mennek a Rábák, meg még mindig a Kirovecek mennek. Én úgy, van egy olyan érzésem, hogy ilyen 50-60 évig nem fognak ezek az új high-tech traktorok működni. Feleműanyag, meg a legnagyobb probléma szerintem ezekkel a high-tech traktorokkal az iszonyat nagy, sok elektronika.
Na, gyereke, igen, hát nagyjából megismeritek a Bapót, egyébként egy rettenetesen nagy putri, viszont tök autentikus, ilyen kicsi falu, de még a kicsi faluból is a legszegényebb zsákfalu konkrétan. Szó szerint zsákfalu, mert onnan közelítettük meg, és itt ki lehet menni az erdőbe, viszont az erdő is egy ilyen szakadékos, egy ilyen zsák, ahova így be lehet menni, és ott lehet majd fát szedni. Nagyon sok kicsi sok kicsi földen rendelkezik egyébként ez a terület. Na, állítsuk meg, szálljunk ki. Juhú, gyerekek, nagyon jó. Egyébként igen, ez a modellhez tartozik ez a csávó, hát lehet, hogy a csikos papucsban nem a legjobb télen veretni. Egyébként ez a kordé, ez használható. Ez tök jó, egy magyar srác csinálhatta a modot, mivel a elnevezéssel látjátok, hogy szürke szarvasmarha, tök jó. Én nagyon bírom. Van hozzá lómód is, de nézzünk körül a telkünkön. Egyébként, igen, itt van a kis rezidenciánk, hát itt ilyen romos épületek vannak mindenfele, és ehhez a rezidenciához nagyon gyorsan megmutatom. Ehhez tartozik egy kis föld is, egy kicsi parcell, az nem más, mint itt a bokortól, így eddig, csak most nem látszik, mert hóferi, ott addig a fákig, és eddig az útig. Egy ilyen kicsi kis konyha kertszerű, szóval ez tök jó. Tényleg a map az rettenetesen autentikus, nagyon bírom, mindenhol ilyen nagyon putri dolgok vannak. Itt például ennél a fickónál, aki itt az állatokat tartja, látjátok, vannak nála marhák, meg vannak nála birkák, őtőle tudsz venni állatokat. Itt van az állatkereskedő, és ez szerintem tök jó, és minden így van megoldva. Az autószerelő műhely az egy ilyen lepukkadt, olajos, tipikus, régi TMK-szerű akármi. Szóval rohadt jó. Az ott van például. Na, de nézzük meg, hogy mi van, jó gyerekek? Menjünk itt jobbra. Jobbra van egy kerékpárunk, hogyha minden kötél szakad, akkor ezzel tudunk közlekedni. Van 6 darab facsemeténk, 6 darab. Nem akartam semmit túlzásba vinni, szóval tényleg le vagyunk pukkadva. Nincsen az, hogy most itt ilyen hatalmas nagy vagyonok vannak nekünk. Van egy ilyen, ezt tudjátok mi, mivel a kerítés is, nézzétek, ilyen kirohadt szar. A kapu is az a tipikus tápoldvas kapu. Amiket majd esetleg tudunk fejleszteni is, le tudunk cserélni. Ugye kézzel tudsz fákat ültetni, ami szerintem jó, és 6 darab facsemetével kezdhetünk, esetleg valahol el tudjuk bökni. És abból ugye esetleg pénzt tudunk csinálni. Ja, meg van egy fejszénk, természetesen nem izét használunk, természetesen nem láncfűrészt. Ja, itt van ugye a farmházat, ezt nem nagyon kell bemutatni szerintem senkinek. Beteszem az ajtót, mert nagyon fúj a förgetek. Van egy vödrünk, amiben most hó van lol. Igen, van egy vödrünk, jó, hát ma legyen benne, majd kiolvad be. Van egy hordozható tartály, hogyha esetleg valamire kell, hát egy hordó konkrétan. Van egy talicska, ha valamire kell. Van egy vízlelőhely, hogy legyen azért kutunk. Van egy darab tuskónk, igen, van egy darab tuskónk. Van egy ilyen fészerünk, amiben van egy lovas kocsi, hát kocsi. Meg van néhány pici bálánk, meg egy lapátunk. És itt van egy farmsiló, konkrétan egy farmsiló, hát ennél autentikusabbat nem lehetett volna találni, ilyen kövekből van összeragva, tök jó. Ja, ez meg egy tök jó dolog, ez egy ilyen telepíthető rakodógép, és erről mindjárt fogok beszélni, hogy ilyenre emlékszem, hogy hasonlót, majd mindjárt elmondom, hogy milyen. És ezzel ugye föl tudsz pakolni dolgokat, ezt ugye le tudod rakni, ez a lerakható tárgyak eszközöknél van. Ja, kaput be lehet csukni, minden szuper, gyerekek, hát igazából ennyi. Ebből kell gazdálkodnunk. Legelőször ugye kéne pénzt keresnünk, most télen nagyon sok mindent nem tudnánk csinálni. Amit tudnánk csinálni, szerintem elültethetnénk a 6 darab fát, hogy a később is legyen. Meg kéne nézni, hogy esetleg a telken kívül valamelyik fa az nem-e a miénk. Meg a garnét el tudnánk adni, meg a szalvát el tudnánk adni. Igazából ebben gondolkoztam, hogy ilyeneket kéne csinálni. Most megmutatom a mapot is, így az első részben ilyen ismerkedés van. Meg még egy-két részig úgyis állati. Igen, és állati erővel szántottak, gyerekek. Nem hiszem, hogy be kell mutatni valakinek, hogyha valakinek be kell, akkor most elmondom. Állati erővel fogjuk megmunkálni az első területeinket, és kézzel. Állati erővel fogunk szántani, vetni, és mindent megcsinálni, amit tudunk, vagy pedig kézi erővel. Egyébként itt van egy ilyen
erdős rész, rettenetesen autentikus, nagyon jó, nagyon jó. Tényleg látszik, hogy nagyon foglalkoztak azzal a mappal, elég híres az a map, lehet, hogy ismeritek is. Ez a tipikus nagyon-nagyon retro. Nagyon retro, nagyon lepukkant. Na, gyerekek, én azt mondom, hogy álljunk be, és rakjuk meg ezt a kocsit. Nézzünk, távolítsunk el. Le lehet amponyvázni, ne vicceljél. Mindjárt megrakjuk. Így kell, így szerintem. Ja, elég érdekes ezeknek az állatoknak az irányítása. Nem úgy van, hogy gázt nyomsz, hanem tudod szabályozni őnek is, meg a lovaknak is, néhány sebességi fokozatba, hogy milyen gyorsan menjenek. Na, próbáljuk ki, nézzük meg belső, nem, külsőbe nézzük meg. És akkor rakjuk meg ganyéval, elvileg ezt össze lehet zárni valahogy. Azt akartam mondani, hogy egy ilyen hasonló szerkezetre emlékszem, amikor raktam le, akkor gondolkoztam ezen, hogy én láttam már ilyet, csak olyat, amit így le lehetett talpalni, odébb lehetett vinni, és rá lehetett kötni traktorra, és annak a hidraulikája mozgatta. Ti emlékeztek arra a rakodóra? Ilyen, leginkább ilyen gonajt szoktak vele rakni, tényleg. És úgy működött, hogy nem volt felfüggesztve a traktorra, hanem így külön kellett valahogy letalpaltatni. És ilyen gonajrakó volt, és ilyen összezárható kanala volt. Azzal tudjátok, ami ilyen három levélből áll, vagy négyből talán, mint a Weimarnak. És emlékszem, hogy olyat használtak régen a TS-be, amikor a Faterral szoktuk menni, mert ugye mindig a Faterral mentem traktorozni, régen nem szórakoztak. Ugye amikor iskolai vagy óvodai szüned volt, de szó szerint, de úgy, hogy bár ilyen, amikor voltam ilyen 7 éves, akkor az összeset, a téli szünetet, a tavaszi szünetet, a nyári szünetet, akkor az úgy tudtak elhelyezni, hogy a fater elvitt magával traktorra. 82-es MTZ-vel jártuk dolgozni, beültetett a szerszámos ládára maga mellé, tudjátok, bal oldalra, aztán reggel elpakolta édesanyával kis szendvicseivet, fogtam őket, beültem a traktorba, a mínusz 20 foktól elkezdve a 35 fokig mentünk a traktorra, hogyha odaértünk valamilyen telepre, ott kiszálltam a traktorból, azt se tudták, merre járok, fölmásztam a izékre, szalmapadlásokra, bementem az istállókba, ismert az összes ilyen munkása, akik ott dolgoztak, járkáltam, fölmásztam a traktorokra, epik volt, gyerekek, így visszagondolva. Nem volt számítógép, meg semmi, hanem tényleg az volt, és az volt durva, hogy emlékszem rá, hogy tényleg az volt, hogy én voltam, mit tudom én, akkora, hogy kiselődtem a földből, és odaértem egy ilyen telephelyre, aztán adjál neki, fater az elengedett, Isten veled. Szerintem, igen, egy mai gyereket meg már még attól is féltenek, hogyha fölmászik a mászókára, mert meghal, ó, úristen. Na, ezt megraktuk, gyerekek. Úgyhogy ebben a sorozatban szerintem kifejezetten sokat fogunk így anekdótázni, így sztorizgatni, mivel azért ebben így most egy végig... Hát ne, jó, oké, állati erővel vontatott járműveket nagyon nem emlékszem rá, de egyébként igen. Egyébként meg vagyok fázva picit, nem tudom, hogy csináltam, mindig nyáron fázok meg, bocs, az orrhangért. Igen. Annyira nem emlékszem erre. Várjatok, hova kell ezt vinni? Megindultuk mind a tavaszi virágok, az fogalmam sincs, hova kell vinni. Nézzük a ganyét, hova kell a ganyét vinni? Most jut eszembe, hogy szinte nem is játszottam FS 22-t. Egyébként az durva, hogy annyira bele... itt a trágya. Sőt, meg is jelöljük. Annyira sokat játszottunk mi 15-öt. Merre kell menni? Nézzem a mapot, mert nem látni az utakat elvileg, most egy úton vagyunk. Bár itt ilyen rengeteg ilyen földes, meg kavicsos út van ezen a mapon. Nem, hát jó fele megyünk, arra merre jöttünk. Ugye elvileg itt fölmegyünk, aztán jobbra elmegyünk az utcába. Mi ja, állati erővel vontatott dolgok? Hát nem, hazudok, hogyha nem láttam volna, mert körülbelül itt Mittemesrádon még mindig talán
A izének, a Bagó Zolinak talán még mindig vannak lovai, de pár évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt még lovas kocsit hajtott agyba főbe, azzal járt. Úgyhogy rengeteget láttam. Hát, meg itt igazából falun meg mindig vannak lovak. Jó, most már ugye lovagoltatásra, meg ilyen sportra használják, de hát régen ugye azzal mondtattak. De hát igazából, ja, amikor már én voltam ilyen, ugye, amire emlékszem, akkor már ilyen munkákra nagyon nem használták szántás meg ilyenre. Esetleg a szőlőben, mert ott ugye el lehetett vele férni, de bár a faterra úgy csinálta a szőlősünket, arra emlékszem, hogy pont a 82-es férjen el a kordonok között. De szerintem ezt nem kell senkinek bemutatni. Régen tök úgy volt, hogy a TS-ben dolgozott a fater, ugye hazajárt a traktorral, mindig a hírunkon parkolt. A 82-es kiskabinassa mindig csili-vili volt, mert a fater az izé volt, az utolsó időszakban, hát az utolsó 10 évben ő nem földmunkát csinált, hanem takarmányos volt, ugye. Ez azt akarta, hogy ugye nem szántott, vetett, meg ilyeneket csinált, hanem hát régen kevésebb volt a teherautó, meg ilyesmi, emiatt a traktorokat használták arra, hogy fuvaroztak vele, és akkor egy vagy két pótkocsival ugye hordta a bunker silóból. Ezt a szilás, én ezt a szilás szó nekem annyira nem veszi be az agyam, mert mindig silónak nevezték magából magát azt a dolgot is, ugye a szilást is nálunk silónak nevezték. Na mindjárt elmondom. Ugye itt úgy működött, hogy minden faluba, hát az alföldi, nem tudom, furcsa lehet ez az egész, hogy ez milyen felépítésű volt, de mondom, jó, srácok. Mivel Ferikével, amikor szoktam beszélni, hogy nekem az tök furcsa, hogy ott nincsenek faluk, ő meg amikor itt jár Zalába, akkor mi a franc van, hogy 5 kilométerenként egy falu van. Ugye emiatt itt úgy működik, meg hát szerintem aki meg Durántúlon lakik, azt tudja, hogy úgy működött, hogy sok kis falu van, de felesleges volt lett volna például bunker silót telepíteni minden egyes faluba. Emiatt mondjuk volt bunker siló nálunk Pacsán. De ilyen horribilis nagy, és oda hordtak az összes, ugye, az összes silót. Hadd nevezzem én silónak, basszus, mert annyira mindig gondolkoznom kell a nevén. Nálunk annak nevezték azt is. Oda hordták az összes silót, és az volt, hogy viszont százas istálók, azok nagyon sok helyen voltak. Voltak Nemesrádon, voltak, mit tudom én, Zala-Szentmihályon, Szentpéterúrban, meg mindenhol, és emiatt minden egyes nap a marháknak ugye kellett hordani a silót. Ha nevezzem így, így fogom nevezni, nem érdekel. Na minden, így fogom nevezni, nem is fogok ezen gondolkozni. Minden egyes nap. És akkor ugye az volt, hogy a faterral, amikor például én is ugye mentem vele, az volt, hogy reggel felkelés, mondjuk jó korán, ilyen mit tudom, 5 órakor vagy 4 órakor, és akkor kibattyogtunk a traktorhoz, de ez tényleg emlékszem rá, hogy ilyen nagy hóba is, meg amikor ilyen csúszott az út, akkor is akkora hó volt még, mint az állat reggel, és akkor hát régen sokkal nagyobb tereg voltak, hát akkora hó, méteres hó szokott lenni. Be az MTZ-be, olyan ideg volt benne, mint a pusztulat, gondolhatjátok, ilyen mínusz 20 fokokban, meg akkor még sokkal keményebb tereg voltak. És akkor lementünk Pacsára, és akkor jött egy, volt egy markolós, az nem is tudom milyen traktor volt, valami, lehet, hogy Weimarra rakták, és akkor megrakták a izét, emlékszem rá, hogy gőzölgött, ahogy bontották ki a izét, a silót, emlékszem is, meg emlékszem, rengeteg patkány volt körülötte, ott melegedtek, és izé, megrakták mondjuk a két pótkocsit, lementünk a marhákhoz, mit tudom, Szemihályra, aztán azoknak meg így be kellett borítani, ugye, etetőhöz, és akkor ez megvolt minden egyes izébe, olyan faluba, ahova kellett, és emiatt ugye nagyon sokat közúton közlekedett csak a 82-esével, és azt tudom, hogy ő szokta festeni, meg mindig takarítani, de mindig csili-vili volt emiatt, mert ugye mindig ezt a munkát végezte, és az a durva, hogy tényleg így 10 évekig ugyanazt a munkát végeztették az emberekkel. Emlékszem, hogy kettő házzal felettünk, például a Vitus, az meg izé volt, permetezős. Ő meg kizárólag, várjatok, eltávolítok, hogy jobban lássak. Ő meg kizárólag a permetezéssel foglalkozott. Mindig volt utána, tudjátok, az a nagykerekes izé, permetező, az a vontatott.
A nagykabinos 82-essel volt már, aztán szegény, ugye nem foglalkoztak semmilyen előírással, meg hát ott olyan permetszerek voltak gyerekek, Gyomirtó az olyan volt, lepermetezté vele valamit, aztán 3 évig még üzése volt, egy gaz sem ült. Most meg olyan a Gyomirtó lepermetezel, aztán ide 2 hetet kell várni rá, kipusztul a gyom, meg 3 hét múlva meg újra van, úgyhogy, ja. Na mindegy, és azt akartam mondani ezzel kapcsolatban, hogy szegény ezt meg is sínylette, mivel minden baja lett azoktól a permetszerektől. Azt csinálta x évig, nem tudom, 30-40 évig, hát nagyon cudarul elbánt vele a sors. A munkavédelem gyerekek, hogy milyen munkavédelem, amikor izé volt, amikor 8 éves gyerekek, mint én már, mint ott futkoztak a gépek között, meg ne is mond. Hát a tesóm ennél meg különbebbeket szokott mesélni, a tesóm, ő idősebb nálam, a bátyám, ő még keményebb világba jelz. Ja, hát azon kívül egyébként a faterő nem csak ezt csinálta, hanem ugye volt kombájnos is, meg ugye cséplőgépkezelő. Hát a cséplőgép az pont aktuális lesz majd ezekben a részekben. Hú, erre nem tudom, beszéljek. Az a baj, valószínűleg olyan dolgokról is beszélek, ami egy csomó embernek triviális. Hát ugye, a fater volt cséplőgépes, nem tudom, azt megpróbálom elmesélni, de biztos találtok róla képeket Google-be, azt akkor jobban el tudjátok, hogy a cséplőgép régebben ugye úgy arattak, így a 40-es, 50-es évek körül. Hogy kézzel levágták ugye a szárat, mondjuk a búzát, szalmával együtt bekévélték, de akkor már nem úgy volt, hogy ugye így kézzel csépelték ki, hanem volt egy cséplőgép, az általában már a házaknál szokott lenni. Viszont ő az nem egy ilyen külön motorral ellátott szerkezet volt, hanem gyakorlatilag szinte ilyen fából tákolt eszköz, ami lovas kocsi kerekeken gorult, és annak külön meghajtása nem volt, hanem a Hoffer traktornak a lapos szíj, az oldalán ugye a motornak volt egy ilyen lapos szíjtárcsa, arra dobtak egy ilyen nagyon hosszú lapos szíjat, azt úgy képzeljétek el, hogy ilyen sok méteres, hogy a gép az távolabb állt ugye a cséplőgéptől. Burkolat az nem volt, nem. Most már leburkolják a legapróbb porgóalkatrészt, akkor meg egy ilyen hatalmas, több méteres lapos szíj ott pörgött az emberek körül. Na mindegy, és akkor azzal hajtották meg ugye a cséplőgépet, ami ugye adagolni kellett bele a szalmát, hát meg a szalmán ugye még rajta kalászt. Szerintem megtellett, nagyon jó. Pénzt csinálunk, gyerekek, tök jó. Közben így beszélgetünk, jó? Én úgy terveztem, hogy az ilyen legyen, egy picit ilyen edukatívabb is legyen. Hát, annyira nem pontos, oppa, várja. Annyira nem pontosan, mivel azért nem ilyen történelem szakos tanár vagyok, meg nem mezőgazdász, hanem így a saját tapasztalatokból összeragva meg, amit össze fogok olvasni erről. Az olvasás az leginkább azért lesz, hogy tényleg megfelelő időkbe hozzak be különböző eszközöket és különböző gépeket. Na, és ugye a cséplőgép, ez így működött, hogy egyik végén adagolták be ezt a szalmát, ami rajt volt a kalász, és a másik végén jött ki belőle a szalma, meg közben ugye a máshol, meg ugye kijött belőle a szem. Na, és akkor később gondoltak egyet, hogy mi lenne akkor, hogyha ezt az egészet megcsinálnák úgy, hogy mozogna, meg lenne egy, az elején egy eszköz, ami kapásból levágja. És ebből lett a kombájn, ugye. A cséplőgép az gyakorlatilag a kombájnnak az a része, ami kicsépeli a magot. De igen, és így. Ugye hát nem egyből az volt, hogy hát figyelj, kitaláltuk, hogy kombájn. Nem, először kitalálták a cséplőgépet, előtte le kellett vágni, adagolni kellett, és utána gondolták csak azt, hogy ez jó lenne, tök jó, jó az a cséplőszerkezet, meg tök jó,
Csak úgy lenne jó, hogyha egyből levágná, és úgy be, egyből le, kicsépelni, és akkor az tök jó lenne. Csak egybe kéne építeni egy olyan eszközzel, ami levágja. És így találták ki, és szerintem ez marha jó. Remélem, hogy jó fele vegyünk. És így alakultak ki, így alakult ki minden. Organikusan, nem csak úgy, hogy egyből kitaláltak eszközöket. Ugye nem úgy találtak ki például, amin most nézed a, ezt a videót mondjuk, tévé esetleg, az nem úgy találták ki, hogy na, csinálunk egy smart tévét, hanem nagyon-nagyon hosszú folyamat volt. Konkrétan olyan, mint egy ilyen darwini fejlődés, minden technológiának a fejlődése is. Jó, akkor ide kell a traktorhoz. Fú, basszus, hogy mindig elkeveredek. Ja, ha vannak itt nem, 1918-ban nem illő dolgok, azért so sorry, de hát ugye minden nem akartam azért kitörölni a mapról, így is azért ugrottak pár dolog, ami nem volt nagyon, nagyon nem volt autentikus. Na, viszont ez egy egész jó kis üzlet. Amiket be kell vásárolnunk majd, el kellene kezdenünk ugye tavasszal szántani, meg ilyeneket, meg nem tudom vetni. Igen, ez a terv. Ez a terv. Gyerekek, ahhoz kellene eszközöket venni, állati erővel bontatott eszközöket. Később, amikor majd bejönnek az első traktorok, akkor ugye folyamatosan fogjuk lecserélni arra őket. Nem is biztos, mert ugye az első traktorok nem biztos, hogy sokkal hatékonyabbak lesznek. Fogunk venni belőlük, bizonyos munkákra használjuk, de egy ideig ugye ez is nem úgy működött, hogy így hirtelen, például hirtelen lecserélődtek a dolgok, például most felhozom példának azt, hogy ugye vannak az elektromos autók. Az soha nem egy ilyen éles váltás a technológiai fejlődés, hogy na, mostantól használunk állatokat, eljön ez a pont, és akkor hirtelen használunk mást, mondjuk gépi erőt. Most is ugye nem úgy működik, hogy na, most használunk robbanómotoros autókat, föltaláltuk az elektromos autót, bezúzzuk az összes robbanómotoros, csak elektromos. Hanem van egy ilyen átfedés. Előbb-utóbb megsugom, biztos. Én, nagyon sokan ellene vannak az elektromos autók, mert én se szeretem őket annyira, mint a robbanómotoros, de a technológiai fejlődés mindenképpen az lesz az út, hogy azok ki fognak fejlődni, ugyanúgy, ahogy mondtam, organikusan egyre inkább fejlettebbre, és előbb-utóbb le fogják cserélni ugye a robbanómotoros, már csak azért is, mert szó szerint akármennyire is sok van belőle, bármennyire is sok, de véges az olaj, véges. Ugye van egy földgolyó, annak van x liter olaj, kőolaj, az véges. Úgyhogy előbb-utóbb mindenképpen ezt bele kell törődni, az lehet, hogy nem 10 év múlva lesz, nem 20 év múlva, de előbb-utóbb el fog fogyni az olaj, és le fogják cserélni. Oké, hogy lehet ugye csinálni biodízelt, meg lehet máshogy is előállítani a robbanómotoros autókhoz üzemanyagot, viszont akkor már az nem fogja annyira megélni, mint hogy kibányásszuk a földből gyakorlatilag ingyen az üzemanyagot, mármint úgy ingyen, hogy azt így kiveszed, és akkor az van, tehát így nincs alapanyaga, csak a bányászati és ugye a kinyerési költsége. Szóval igen. És így, ugyanígy a technológiák se úgy tűntek el, hogy na most akkor holnaptól megjelent a traktor, akkor a marhákat levágjuk az összeset. Nem. Hanem még a 80-as évekig, vagy akár meddig falun használták az állati erővel tehát eszközöket. Szóval ezt így képzeljétek el, hogy nem az lesz, hogy hopp, most akkor marha megy, hanem azt is fogjuk használni bizonyos feladatokra, mert tök jó. Oké. Azon gondolkozok, valami mást is kellene csinálni, nem csak ezt. Ami hosszú távon is valahogy megélne, és én erre szavaznék, hogy ezt a párfát azt el kéne ültetnünk. Hogy kell ezt? Ezt valahogy fel lehet venni. Belenézek, jó gyerekek? Ott a panel. A jobb gomba, jó, oké. Valahol el kéne ültetni, ott ahol nem zavar. Nem tudom, hogy hol. Ez meddig van a mi területünk. Hát ki tudok itt ugrani? Aj, de jó. Eddig van a mi területünk szerintem. És ez a fa az a miénk? Hú, bazz, a gyerekek, itt lesznek különböző érdekességek. Elültetem ezeket a mi területünkre, és... És később akkor ebből lehet valamit kihozni, srácok. Kivágom, és akkor ugye lesz pénzünk. És ilyen, egyébként ilyen fát még lehet, hogy majd lehetne venni. Ja, még arra ki akartam térni, hogy igen,
technológiailag, mert technológiai fejlődés szempontjából múlik az idő, tehát most én nem fogom megvárni, hogy tavasz legyen, nyár meg újra tél, egy részen belül nem, ez nem kivitelezhető, szóval így ne értsétek azt, hogy egy év. Hanem ez a technológiákra értendő. Hány darab van még? Van még? Még van egy. Oké. Akkor van most 6 darab blucfenyőnk, amelyik itt fog nőni. Ez nagyon jó, ennek örülünk. Várjatok, annyi, hogy ezt lerakom ezt az alsót, ne legyen nálam. Szupi. És mit kéne még csinálni, az a nagyalog. Én meg kéne nézni, gyerekek, hogy nincs valami olyan fa, amelyiket ki tudném csapni. És el tudnám adni, nem? Meg egyébként a szalmát is el tudnánk adni. Bár azt lehet, hogy meg kéne tartani. Csudar idő van, gyerekek. Ja, ez ilyen kicsi ízek, kicsi bálák. Mert ezért nagyon sokat nem kapnánk, ez mennyi? 700 literes egyéből van körülbelül, hát 10 pár, akkor ez 10.000 liter, mennyi a szalma? 1000 literje, gyors ránézek, bocsi. 1000 literje 49, akkor ez ugye 4.90 lenne. Valami gazdaboltba kéne vinni. Hát, srácok. Ezt lehet, hogy meghagyom egyelőre, hanem lehet, meg kéne próbálni egy favágást. Igen, ezt a ganajt még ezt el lehetne adni, csak nem mindig ugyanazzal akarok foglalatoskodni. Ja, meg mindig eszembe jut egy ilyenkor egy sztori, egy-egy munkafolyamatról, és ez nekem ez tök bírom. Na nézzük, hogy melyik fa a miénk. Á, ez a miénk! Jaj, de jó! Ugye nem sokáig tart a területük, hát ugye meg lehet nézni itt, meg az X-el. Hogy konkrétan itt a, ja, itt a ház mögött egy picit még kényülük, ja, meg itt ez a pici parcella. Ez ilyen nagyon mikro. Nagyon. Itt viszont vannak nagyobb földek, meg láthatóan ilyen összeszántató földek is, úgyhogy lehet majd terjeszkedni. És ez ugye, hát valószínűleg nem állati erővel akarjuk majd ezeket a nagy földeket megművelni, hanem inkább majd kicsit, hogyha fejlődünk. Na, akkor itt vannak fák, melyik fa a miénk? Ez, hát ez ilyen jó ág. Jó, ez egy fenyő, ez jó. Ez egy fenyő van, ahova ki kéne döntenem arra. Hát semmiképpen nem kéne beburítani az udvarba. Látok, innen ki tudom vágni. Oké, de jaj, de jó. Oda dűjjön el. Ja, az animációja ugye fűrész, mivel a modell le van cserélve, de szerintem így is tök jó, hogy... Gyerekek, ezt azért letaláltam, hallod? Ez nem volt rossz. Le kéne ágazni, az hogy működik ilyenkor? Jaj. Mi nem tudok felállni rá? Ez rász, ez felszok. Mi a pöcse van? Miért nem lehet felállni egy fára? Itt régebben erre fel lehetett állni, vagy valami bug? Aha. Próbálom ágazni, vagy valami ilyesmi történjen. Ez jó, basszus, mekkora ez a fenyő. Itt már kijavították azt, hogy tudom vágni akkor is, hogyha nem az én területemre borult. Ó, de jó messze ellátni, gyerekek! Na, ott van a TMK műhő, ilyen tele van roncsal. Ez is hozzátartozik szerintem, de ez ilyen nagyon putri. De viszont ezt a területet itt a mi telekünk végével látod, ezt itt meg lehetne menni. És azt nem gyanítom, hogy lehet, hogy az épület is hozzátartozik, valahogy esetleg lehetne hasznosítani. Na, menjünk le, aztán vágjuk ezt össze. A lehető nem olyan picire. Ja, egyébként erről meg az jut eszembe, hogyha ilyen autentikus sztorit, vagy ilyen régi sztorit kellene mesélnem, hogy várj, ezt ki kéne kapni innen. Jó. Jó. Dőljön le. Hogy a fater szokta mesélni, hogy régen ilyen egész téli móka szokott lenni a faszedés, de nem úgy képzeljétek el, hogy az MTZ-vel elmentek, hanem ugye kárászfűrész. Gyerekek, szerintem, és miért nem akarta ott elvágni? Mindegy, elvágom itt, aztán majd később ott. Kárászfűrészre mentek kivágni a fákat, ugye nem fejszésztek, hát azért nem a izébe vagyunk a középkorban, de szerintem már a középkorban is használtak kárászfűrészt. Jó, gyerekek, ez nem fog leesni, akkor kikivágnom azt a fát is. Ja, kárászfűrészre mentek, és raktak egy tüzet, amelyik egész évben, vagy egész télen égett, és oda jártak ki mindig. Mindig megrakták, mindig kárászfűrészre fűrészölték a fát. Azt tudjátok, mi a kárászfűrész az, amit két végén fogja az ember, és akkor húzingálja. Sics,
És az a baj, igen, ez már nem az én területemen van, akkor azt már nem engedi majd. Az jó lesz. Akkor annyi, hogy azt el kell vontatnom majd onnan. De jó, egyébként ezt a bugot, ezt miért nem csinálják, meg ezt nem tudom elképzelni. Ó, itt van egy, egy kerítésen egy ajtó. Ezt nem is vettem észre, de pedig én csináltam. Ezeket ide kéne pakolnom. Csak azért beledobom a hóba, az sose lesz meg. Srácok, azt meg viszont át kell... Ű, hát ez jó hosszú, ezt el kéne vágnom, bazze. Nem engedi, érdekes, látod? Érdekes, hogy nem engedi. Úgyhogy akkor ez egy ilyen szép derékrönk lett. Oké. Okay. Ide vonzoljuk. Azt ezt is el tudjuk adni majd. Ja, ezt később emlékszem, hogy mesélte, hogy megjöttek a láncfűrészek, azt csak néztek a druzsbák, tudjátok. Az is azt hiszem, hogy két oldalán kellett fogni, mesélte a fűrészt. Van gyerekek, ezt is ki tudom vágni, azt ki kéne oda dönteni. Fú, mondjuk ez jó ágos bogas valami csekk, mert az a szemet lesz mi. Nem szabad átdönteni a szomszédébe, és ez talán elviszi arra azt is, a fenyőt. Úgy gyerekek, ezt ráöntöm a idejére. Silomra. Hát az igen! Jó, kezdődik a móka. Jó, ez viszont legalább akkor... Meddig nincs? Itt már az én területemben van. Jó, ahol én területemben van, ott a vágom, aztán bevonszolom ide. Aztán akkor jó lesz nekem. Ó, de bazza, mi ez te? Fölrakom a kerítésre, rá tudjam vágni. A szupererő módben van, de nem fogok ilyen, mint, hogy ilyen komplet gépeket nem akarok mozgatni. Ezt átdobom a kerítésen. Viszont kicsit ilyen túl PC a játék, mármint van, hogy olyanokat nem bírsz el, amit azért elbírnél nál. És ez engem így idegesíteni szokott. Ezt is vágtuk. Ezt is bedobom oda. Hoppá, na erről beszéltem, hogy beesik a hóba. Az sose lesz meg, basszus, itt is kell lennie egynek. Hát régen, amikor ugye nem volt gáz, meg nem volt más hát elektromosság, meg felejtsd el, hogy fűtettek az emberek, akkor ugye tényleg csak a fa volt. Hát ez itt elment borér egy. Ez a probléma. Hát ezt is lehet, hogy óvatosan kéne. Azt a nagyot majd lehet, hogy máskor fogjuk, vagy meg össze kéne vágnom, azért jó lenne összevágni. Na jó, ez kilátszik a hóból. Ez jó. Ez jó, ide döntöttem, öcsém. Egymáson minden. Jó, én majd rásett a lábomra. Jó, viszont ez így egész jó lett. Lett egy kis fánk, amit el tudok adni majd, ha úgy van. Ezt is oda berakom. Aztán majd összepakolom. Mindjárt összepakolom ezt a fenyőt, ezt már föl is vágtuk, azt hiszem, teljesen. Összerakjuk egy kupócra. Ó, nagyon jó lesz. Nagyon jó lesz, gyerekek. Lesz egy kis lóvénk. És komolyan nem tudtam, hogy ezek a fák így belül vannak. Ezek ilyen gyárilag itt voltak. Ilyen, ez elég csúfos. Leszedtem a fenyőt mindenhonnan le. Jó, bemegyek aztán. Van itt egy hátsó kijárat. Miért mászkálok körbe? Összepakolom, jó, a fát? Annyit megcsinálok, mert engem zavar, hogy itt szanaszéd van. Ja, hát jó, össze-vissza vágtam a méreteket. Azt nem tagadom. Még van egy tuskó valahol, azt is eladjuk. Még a tuskót is eladjuk. Egyébként van benne ilyen tűzifavágó mód. Ugye tudnék tűzifát vágni, és akkor tudnám, el tudnám adni, szóval ez benn van. De ennyire eladom majd így, nem? Na, alakulnak a dolgok. Szétrúgta, mint tika töreket. Egymásra pakoljuk, azt majd fölrakjuk, most nem akarom elvinni. Egy helyre rakjuk, hadd száradjon mi. Hóban ne legyen benn, mert akkor vége a bulinak. Elveszted örökre.
Bírom ezt a téli kezdést. Egyébként most kell segítenetek ám ezerre, mert ugye én Farming Simulator 22-t konkrétan nem játszottam normálisan, soha. Mármint, hogy így nem gazdálkodtam, szóval azt kell figyelnem, hogy akkor mit, mikor tudok vetni, meg ilyesmi, mikor tudok szántani. Szántani mikor tudok? Amikor így tavasszal, gondolom. December van most, ilyenkor kezdtük. Gondoltam, teljesen mindegy, mikor kezdjük, csak így ilyen feelinges, feelinges télen. Ez így bírom. Oki gyerekek, szuper. És azon a gyalog, mindent ide hordtam. Elvileg mindent ide hordtam. Hát azt a nagyot, azt össze kéne csekmetölni, de fű, az. Az a baj, annak ilyen vékony ágai vannak, azok tuti, hogy el fognak tűnni a földbe. Lehet, hogy csinálunk egy gyors falubajárást, jó? Van egy bringánk is, azt majd lehet eladom a francba. Nem is tudom, minek lett itt. Gyors csinálunk egy falubajárást. Elvileg viszont ez meg nem eszik üzemanyagot, úgyhogy jó. Hát legel. Igen. Igen, legel. Igen. Ez ilyen free-be megoldja. Várjátok, menjünk erre. Ó, el tudok itt menni. Itt meg valami építkezés van. Ha-ha-ha. Mindjárt körülnézzünk, jó? Elmegyünk. Megpróbálok itt. Fák között talán elférünk. Elég széles, elég nagy ám ez a két darab szürke marha. Ja, ezt a területet azt meg lehetne venni ott. Itt meg. Ja nem, ez a TMK-hoz tartozik. Itt van a TMK. Itt ugye tudsz javítatni, meg upgrade-elni, vagy bármit, amit akarsz. És szerintem tök autentikus, ott van például egy régi, nem MTZ, hanem egy másik váz, meg ilyesmi. Tudom, hogy elvileg nem lehetne még itt. Nézzétek, milyen pici földek, oda nézzél. Kis parcellák, az is tök jó, szerintem. Itt a bolt, ez is ilyen, szerintem egész autentikus, egész jó. Egész kis putri. Benzinkút az van, ugye nyilván nem törölhettem, mert akkor később az elég kellemetlen lenne. Meg hát ugye később modern világban is játszunk, akkor azért kell valaminek lennie. Izét még gyorsan megmutatom az erdőt, mert az is rohadt jó. Tőlünk jobbra a jobb földek, a tavon túl. Összeszántásra várnak esetleg. Igen, ez 100 rész, hát valószínűleg nem tudom pontosan még mi lesz a neve ennek a... hát merre kell menni? Itt balra kell menni, jajajaj. Pontosan nem tudom mi lesz a videó sorozat neve, de szerintem valami 100 év a Farming Simulator 22-be, ebbe gondolkoztam. És akkor igen, nem lesznek részek, hanem figyeljetek arra, hogy ezek nem különálló videók, hanem ez egy sorozat akar lenni. Szóval, hogyha látjátok ilyen évszámmal jelölve, akkor azok azt jelentik, hogy a különböző részek. Hát a következő ugye 1919 lesz. Most vagyunk egyébként ugye az első világháború után. Itt mekkora ganékupoc van, ilyen murje. Na, itt van egy nagy föld, egy kaszáló, amelyikre megmondom őszintén nekem fájna a fogam. Itt látjátok? Ez tök jó lenne. Meg egyébként ilyen letelepedés szempontjából sem lenne ez rossz. Ez olyan kis kellemes hely. Jó nagy nyílt terep. Meg ugyan esetleg föl is szánthatnánk. Megvehetnénk aztán mondjuk egy régebbi traktor. Amikor már bejön a traktorkorszak, hogy azért ne izébe szántsunk föl egy ekkorát. Meg bejönnek az ilyen hofferek meg ilyenek. Körmös. Ugye akkor még nem használtak gumikerekeket. Mivel egy kicsit nehéz előállítani, nehéz lett volna előállítani. A régi hoffereket tudjátok, hogy gyújtották? Volt egy ilyen izzítók része elől, ami alá konkrétan tüzet kellett rakni, azt még szoktam esélni a fater, hogy tüzet kellett rakni alá, basszus. Képzeljétek el. A traktornak. És akkor úgy történt meg az izzítás. De volt olyan is, amelyikbe sörétet kellett rakni. És azt megütve, most aztán paze, merre kell menni? Ja, itt. Nem látni az utat. És itt ilyen kanyargós részen tudsz lemenni. De lehet, hogy itt hagyom ezt a szekeret, mert különben soha nem fogok kijönni innen, mert nagyon... Képzeljétek innen felordani a fát. Ha, mekkora király. Hát ide nem fér be a ézé. Rába, érted? Magszor kivágod a fákat. Szerintem ez annyira jó. Meg ugye itt is ki tudná alakítani földeken, de ki a tököm. Ilyen sziklás, zuhatagos, vizeséses. Szerintem ez böszme jó. Itt elvileg valami sáron, ahol el is tudsz süllyedni.
És így kell lejönnöd az erdőbe, ahol van nagyobb erdős rész, elvileg, mert gyors megnézem, jó srác. Itt is ilyen vizen keresztül mész szinte. Itt van valami nagy erdő. Meg kéne nézni, miket lehet megvenni, mert elvileg ugye ezeket meg lehet venni. Aha, hát ezek jó picik. Itt van a 61-es. Az még egész nagy volt. Valamelyik ám ilyen izé, arra készüljetek. Ilyen nagyon nagy szakadék. Tehát olyan, hogy így szinte így nem lehet felhúzni valami, tényleg ide LKT-kel, meg ilyenek, mert különben nem tudsz kiszedni fát. Ugye mutatom, hogy mik vannak itt. Ilyen helyekről kiszedni a fát. Ide nagy gép nem megy le. Ide kamionnal nem kell járni, mi? Meg itt is, figyeld. És akkor még ott lenni, ilyen nagy szakadékba üzenek. Borzalmasan jó szerintem. Itt, jó, az utakat ugye most nagyon nem látjuk, de hát akkor is az utak azok ilyen nagyon szűkök. Ha, azért az adja, nem, gyerekek? Innen azért fát szedni. Meg kihordani. De itt valami csörlős LKT vagy ilyesmi. Meg itt a vége? Azt megnézem még. Aha. Tű, itt is egy ilyen szakadék. Atya Isten, hallod? Figyelj! Hallod? És akkor konkrétan... Onnan hogy szeret ki a fát? Itt kéne felhúzni. Ez nagyon durva, nem? Nincs is más út. Itt kéne feljönni. Itt. Talán itt a... Itt még nem olyan meredek. De hát mi jön itt fel? Na, ez az a map. Ez a koncepció. Remélem tetszik nektek, írjatok nyugodtan ötleteket, meg írjátok meg Léci, hogy tetszik-e vagy nem, vagy esetleg nyomjatok egy lájkot. Ferikének megígértem, hogy ezt el fogom mondani, ide írtam a monitoromra. Úgyhogy igen, ott ment egy szarvas. Hogyha tetszik a videó, akkor Léci támogassatok azzal, hogy nyomtak egy lájkot. Sziasztok!